Liter. Aha. Ennyi van belőle. Aha. Az igen. Folyadék kell. Hát itt a kendő, ez már többször megszáll. Hát nézd, két kendő van már nyakamban, az egyiket törlőközök, a másik meg felfogja az izzadságot. Igen, hogy ne folyjon le. Persze, ilyenkor az a jó. Én is hülye vagyok, hogy nem hoztam el a kendőt benn, hogy a táskába le. Ez a legjobb, amikor az ember itt állandóan törlőközhet. Meg egy ágat a bögölt Hát, ellen. itt van. Hát igen, csak igen. Ezt pörgetem, és könnyebb, mert tavaly előtt törlőközővel csináltam. Azt nagyon elfáradtak ezen. Ja. Tavaly előtt merre járt? Hát én már Hollóházától jövök, Aha. akkor eljöttem Bodvaszilosig, de visszamentem, egy szakaszt kihagytam, mert becsapott a kékjelzés. Megint kiszúrtak velem. Aha. Vagy 7 kilométerrel többet tettem meg ma, mint szerettem volna. Ugyanis, ahogy jövünk át Cserhács-Surányból, az országútról feljönne valamilyen tábla mellett jobbra. Ide a kilátó, vagyis ahhoz a toronyhoz. Ott van egy út, az országút.